Üdvözlet mindenkinek, a pénteki stratégiákban folytatjuk az Age of Mythology Retoldot. A mai alkalommal 2 küldetést fogunk lejátszani, ezzel pedig teljessé fog válni az egyiptomi szín. Feladatunk az utolsó Osiris darab megkeresése, illetve összerakása. És ezzel pedig, ahogyan a résznek a címe is mutatja, az Isten végre össze fog állni. Ezzel összefüggésben arra kérnélek, hogy ha tetszik neked ez a tartalom, akkor egy feliratkozással segítsd a csatorna munkáját. Köszönöm szépen, ez a pénteki stratégiák, a főcím után pedig folytatódhat is a hódítás. Ebben a küldetésben meg fogjuk szerezni Osiris testének utolsó darabját, mégpedig úgy, hogy megtámadjuk és leromboljuk Kamos kalóz erődjét. Ajax, black sails. Those are Kamos's pirates. Do you think Kamos is here? He's here. Gargarensis would want Kamos watching over the peace personally. Then he's gonna have a really bad day. Kamos's base is heavily fortified. If we capture some of his ships, we could sail in undetected. Ejje? És a két legnagyobb hős, Arkantos és Aias, Ejje? Ne. Ulume. pár lángyással és szfinxel felszerelkezve, Malista. Esto. fogja a tenger szoroshoz vezető utat elfoglalni. Ne. Esto. Ulume. Horo. Méghozzá minél gyorsabban, mert az nem hiányzik, hogy ide egy erődítmény fölépüljön. Meg kolosszus is. Gyönyörű. Szerencsére sok lúd disznót győz. Prostagma. Hezbollah. Hello? We have the boats. Prostagma? Thank you for freeing us from the pirates. We will build colossi for you. Come back when they are... Megvannak a hajók, plusz még Into you. kolosszusokat is fognak nekünk építeni. Ettimo. Malista. Na de ide hogy fogunk átjutni? Mert hogy itt viszont rengeteg kalózhajó van. You refer. Into you. Gary. Anyway. Akik semlegesek, akkor elvileg azok nem támadnak. Hogyha semleges. De mindjárt kiderül. De úgy tűnik, hogy valóban nem támadnak. Mert hogy azt hiszik, hogy mi hozzájuk tartozunk. Gary. Look at these defenses. We'd be dead men without these pirate Te ships. pedig egyébként visszamehetsz ide, mert hogy úgyis kapunk majd kolosszusokat. És akkor In which? majd veled lehet ezt átjuttatni. Chased us away from our homes. We will help you defeat him. Úgy tűnik, már nagyon sok ellensége van ennek. A Kamosznak. Építs Építs ki egy nagy haderőt és ostromold meg
Kamosz bázisát. Akkor szerintem indítsunk EU refer. azzal, hogy jöhetnek falusiak. There isn't much gold here. We'll have to push forward or go back to find more. We need to kill Illetve ide egy jó nagy erődítmény, már mehet is. in which kids Maradj a nagy erdő rejtekében, hogy észrevétlen légy, amíg készen nem állsz a támadásra. Tehát nem szabad a kék zászlókon túlmenni. De hát előbb-utóbb úgyis föl fogja fedni a területet. kids Jöhet a templom. Most az egy jó kérdés, hogy vajon ezek is támadni fognak-e? in which Ezt még nem tudom. És akkor itt kell megostromolni majd I air az erődöt. kids Jöhet a kegyhely is. in which Bár lehet, hogy most pont azért, mert hogy kevesebb az anyagi keret, ezért jobban kéne ezzel gazdálkodni. És inkább akkor nem mítikus egységeket építeni. Sphinxet tudunk, Pestukoszt, és ha majd tovább tudunk fejlődni, akkor vagy Főnix, vagy Múmia. Szerintem Múmia lesz, mert hogy gazdag fában a terület. Ez, hogy ebből meg mikorra lesznek kolosszusok, ezek egyelőre rejtély, de majd előbb-utóbb. Inkább ide gyere, mert így már nem tud majd elérni a torony. Most az is egy jó kérdés, hogyha felderíti ez a kalóz a területet, akkor hol fog támadni? Csak szárazföldön, vagy a tengeren is? Annyit el tudunk érni, hogy mítikus korba fejlődjünk, mert a múmiák nagyon hatékonyak ezzel, hogy egyrésztről távolról tudnak támadni, másrésztről, hogy a kegyencekkel tulajdonképpen ingyen egységeket kapunk. Arkantos, we have a colossus ready for you. Elkészült egy kolosszus, nem is tartott olyan sokáig, mint én azt gondoltam. Gyanítom, hogy szinte biztos, hogy erre is kell majd gondolni, hogy tengeren is erősek legyünk. 10 perc alatt ugye nem olyan nagyon sok hadsereget lehet kiképezni, de ezek a kolosszusok jól fognak jönni. Ráadásul ezek aranykolosszusok, tehát a legfejlettebb változat. Már megjött a múmia is. Plusz kaptunk még egy teknőst is. Jó, ez talán már valamire elég lesz. Aztán, ha kiderül, hogy teljesen fölöslegesen építem a vízi erőt, akkor agyhúgykövet kapok, de hát akkor így jártunk. A múmiákhoz viszont szerencsére csak fa kell. Csak nem lesz annyi hely ezen a kis területen, hogy ennyi mindent építsünk.
Most már 2 fáraó van, egyik Osiris fia, a másik pedig a helyettes, de mind a kettőt föl lehet használni. És hát igazából, hogy ezeket itt le tudnánk zúzni, akkor ide még visszamehetnénk aranyászni. Na most fölfedezi, innentől kezdve ezek ellenségé váltak. És már jönnek is. De szerencsére még kisebb számban. Na nem, ezt nem így. Hanem kérünk szépen egy 5 rombológályát, és majd azok elintézik a tornyokat, meg úgy megtisztítjuk itt ezt az egész szorost. A kegyencek meg már ezekre rá is mehetnek. Még nem kell előre menni. Ettimo. Hello. Gyógyítsátok fel a katonákat. Elkezdett itt egy falat építeni, de szerencsére ez abba is maradt. Hát ide ostromtornyok kellenek majd, illetve az, hogy itt mindent megtisztítsunk. Az arany közben teljesen kifogyott. Már most látom, hogy csináltam volna másként. Ezt a pályát, hogy tudniillik vissza lehetett volna vinni pár falusit ide, és akkor itt bátran tudtak volna aranyat termelni. Na nem baj. Ezt is meg fogjuk oldani valahogy, mert viszont flottánk az van, csak jöjjön már ide egy pap és gyógyítsa föl. Még nem nagyon emberkedjetek, mert úgyis be fogom nektek törni. De nagyon rá nyomultak erre az elefántra. Aha, de még nekik is van ám kolosszusuk. Van a harci tűz. Ez a baj, hogy most ugye 2 helyről kell támadni, de úgy tűnik, hogy a múmia az hatékony a hajókkal szemben is. Vissza. Fordulsz.
Enito, Dayo, repair. Garrett, EU repair. Esetleg az is jó lehet, de ameg még jobb lenne, hogy elkezdenétek gyógyulni. Ti meg vissza, jó? A kegyencek majd elvégzik a magukét. Látom, hogy van még templom, erődítmény. Ezeket még mind le kell szedni. Elindulunk most, akkor szépen módszeresen megsemmisítjük itt a flottát, hogy biztosítsuk az átjárást. Szeretném már látni azokat a tengeri kígyókat, amiket időnként megidéz Sobek. Ostromhajók. És szerintem ezek majd itt is tudnak valamit bombázni. Te meg te vissza. Takarékosan kell bánni most már az arannyal, mert egyelőre nincsen, és addig nem is lesz, amíg meg nem tisztítjuk itt a szorost, vagy esetleg ide, de hát azért az nem úgy működik. Viszont Mumia vezírből még bőségesen jöhet. Ja, menjünk tovább. Arcantos, we have a Colossus ready for you. Vissza. Garrett. Into you. Garrett. And into you. Garrett. Te is visszamész gyógyulni. Into you. Megjöhet a váltás. Közben itt betámadtak, de ez már tulajdonképpen múlt idő. Jó, ezeket pont le is bombázhatjátok valóban. Finito. Lehet, hogy idéglenesen el lehetne cserélni pár dolgot aranyra. Te már ezt nem nagyon támogass, mert sőt, te mehetsz előre arcolni. Kids. Garrett. Into you. Garrett. And which? Mert például ennivalóból annyi van, mint a szemét. Garrett. And into you. Nyos, csak egy fegyvertár, azt hittem balrak. Great. Most a mumiából is jó sok van. Garrett. Into you. And which? Into you. And which? Into you. And which? Into you. Garrett. And which? Áj.
Na, föl is döfte őket. Pedig most közel sincsenek annyian, mint a 2-vel ezelőtti pályán. De szűk a hely, és az meg problémát okoz. Na, húzzátok le a dokkot. Na, ez a büdös pap. Egy, kettő, három, visszagyógyulni, sőt, még te is. Ó, most már egyre többen támadnak. De szerintem állni fogjuk a sarat. Csak az emberi katonákat nyírtuk, és akkor 100 kajáért kapok 70-et, és az egyre rosszabb, de most már csak 24-et, és már nem is lehet többet vásárolni. Jó, rendben. Meg még ezt is el tudom adni, és akkor ezzel már nem pisilnek körbe a kutyák. Legalábbis egy ideig. Már 3 kolosszus vár itt minket. Egy kabinettel kevesebb. Igen, ezt itt el kéne valahogy kerülni. És még ezeket kéne lenyomni, plusz azért itt még vannak nehéz kebenitek. Szerintem hát megpróbálom azt, hogy mondjuk ha idáig meg tudjuk tisztítani a terepet, már az is nagyon jó. De közben persze itt meg tolhatjátok a dolgokat. Ami pedig téged illet. Ostroműhely. Pont azért, mert az aranyból szűkös a készlet. Nem is építenék újabb kegyhelyet. In which kids, A harci teknős viszont úgy látom, hogy nem aranyba kerül. Most ütközünk. Komolyan, de menjetek csak oda-vissza. De vissza. Majd a teknős elintézi. Legalább ezt itt minimálisan meg kell oldani. Miközben pedig itt megy a tengerszorosnak a megtisztítása, aközben itt is betámadtak. A lila felhőből az látszik, hogy ott egy Scarabäus fordulhatott fel. Gyertek még ti is ide. Itt van jó pár harci teknős. Elkezdte a világító tornyomat támadni. Ez nem volt egy okos dolog, gyerekem. Gyertek ide, és ezt
In which? Óriás teknősök, hogy élvezik, hogy dúlhatnak. Int. Gary. Kid. In which? In which? És akkor elvileg ezek a kalózhajók, amik funkcionálnak szállítóhajóként is, ezekkel már át lehet majd vinni az aranykolosszusokat a túlpartra, és innentől kezdve akkor folyamatos lesz az utánpótlás. Most még menjetek el az útból, és akkor el is tud menni ott a kalózhajó. Ti menjetek visszagyógyulni, és még 5-öt betolok belőle. És... ja igen. Most már az kéne, hogy kezdjünk el aranyat termelni. Gyertek ide. Mondjuk egyre többen támadnak, egyre erősebb egységekkel, de azért meg fogjuk oldani. Arkantos, we have a colossus ready for you. Láttam közben bosszúállót, és sikerült kifejleszteni. Na menjetek vissza. Még kérek ide néhány papot. Meg, hogyha már aranyunk lesz, akkor jöhetnek végre a pesztukoszok is, és azok ki fogják nyírni ezeket a szemétpapokat. Közben itt vissza, itt már mindenki meg van gyógyulva. Kolosszusok ki. Előre. Munkás gyerekek pedig ide. Into you. Gary. In. Gary. És akkor most jöhet a nagy tengeri letámadás. Bajnok Kebenitek ellen. Rengeteg óriás teknősünk van. Itt a fáraó. Még Leviatán is van, persze, meg miért is ne. Most már akkor lehetne ez gyorsan. A Scarabeus úgyse tud semmit se csinálni a hajók ellen, hogyha nem mennek közel hozzá.
Jó, ezt lehúztuk. Tudjátok, még csak mert szeretlek benneteket. Ha ilyen hülye vagy, hogy közelbe mész, akkor megérdemled. Na itt vannak a tengeri kígyók. Itten meg a munkás gyerekek. Minden esetre ugyan Pyrrhoszi győzelemmel, de miénk, a tengerszoros. Ja, ezek meg beragadtak. És tényleg. Itt kell élned, hogy elhidd, de tényleg beragadtak. Innentől kezdve viszont van aranytermelés. Viszont még át tudom váltani a fát meg az aranyat, és közben jöttem rá, hogy ezt az adószedőket is kellett volna, mert az javította volna az átváltási arányt a piacon. Elkezdjük gyűjteni a flottát, és akkor leromboljuk Kámosz bázisát. Most viszont meg már jó kifogytunk a fából is, nem baj, itt még rengeteg van. Na végre itt vannak a kis drágáim, a petszobekek. És a nagykövetekkel még jobb cserearányt lehet elérni. Kíváncsi vagyok, itt mennyien vannak. Meg fog nekem most érni 400 aranyat. És akkor megnézzük, hogy itt még egyáltalán van-e valaki. Leviatán az van. Fáraót meg lehet ölni. Tutanhamon. Lassan nyomják le, de azért sikerül. Sikerült. Nem tudom, hogy mennyire hatékonyak a szkarabeuszok ellen. De úgy látom, hogy igen, és hogyha ráadásul büntetlenül tudják őket lőni, akkor meg pláne.
Lassan, de biztosan. Na jó van, az egyik büdös bogár már felfordult. Többi meg itt várja a sorsát. Nem látom, hogy olyan nagyon jelentős erők lennének. Egy kolosszus, illetve most jönnek. Tudjátok mit? Be lehet izzítani a lőfegyvereket, és utána elpusztítjuk ezt a részt. Induljunk meg. We have a Colossus ready for you. Itt van ez az ostromtorony, bár úgy látom, hogy a Pestukoszok azok remekül tudják lőni, úgyhogy lehet, hogy nem is kell nekünk ostromtorony. Akkor jöjjön még ebből tényleg nagyon jó használható egység. Gyakorlatilag a kolosszusok viszik a hátukon az egészet. Most már előre nyúlhattok. Úgy tűnik, mintha már kevés életereje lenne a kolosszusnak, de az attól még mindig elég sok. Itt már ezt végig tudjuk dúlni valószínűleg. Úgyis elszökik. Gyertek vissza! Igen, mert egyet szét is bombáztak. Az anyád. És győztünk, mert hogy sikerült megszerezni a kocsit. Azt hittem, az egész bázis le kell bombázni. What was that you said before? Something about hanging my head from your ship? Your head will still decorate a mast, even if I'm not the one to lash it there! So, you failed me again, Kemsit. There was nothing I could do, General. Kamos is dead. And you're about to join him! Can you at least deliver me the army you promised? The passage to the underworld will soon be open, and you know what manner of creatures lurk within. They are traveling along the coast now. They will be here soon. I'm going to ride out and motivate them to travel faster. What should I do? Keep the men digging if they reach the underworld. Pray to Poseidon that you can hold off whatever comes out until I return.
The scouts have sighted Amandra and Chiron. They have the pieces of Osiris with them. What of Arcantos? No word, sir. It is getting late. We must start and hope that Arcantos arrives in time. Send the signal. That's the signal. That's what we were waiting for. We must bring the pieces of Osiris together near the pyramid. Only then can he be reborn. A feladat tehát egyszerűnek hangzik, de egyáltalán nem egyszerűen végrehajtható. A meglevő Osiris darabokat plusz azt a darabot, amellyel majd Arcantos érkezik, össze kell gyűjtenünk egyetlen egy helyre, mégpedig oda, ahol a célkereszttel jelölt rész található, és ráadásul eléggé eltérőek az erőforrások, már ami a két bázist illeti. Ez a két bázis amúgy nincsen olyan messze egymástól, mint most ez így tűnik. Fizikailag ugye eléggé közel vannak egymáshoz, és van közöttük, ez majd később fog kiderülni, egy erdő. Nos, ezt kell csak kivágni, és onnantól kezdve már át is lehet járni a kettő bázis között. A keleti bázis, nevezzük így ezt a második bázist, amelyik jobban felszerelt, nem rendelkezik templommal, viszont gazdagabb fában, illetve itt élelem is bőségesen található, míg a nyugati bázisnál van templom, viszont ott jóval kevesebb fa található, illetve élelmet majd csak a tengerből tudunk szerezni. Az aranykészletek azok nagyjából megegyeznek. Nézzük akkor, hogy mit tudunk ezzel kezdeni. Kelleni fog egy magtár, egy favágótábor, ide a nyugati bázisra, illetve el kell kezdeni gyűjtögetni az embereket, mert nem elég az, hogy az ásatás az folyamatosan folyik, aminek a végén bizony elég durva alvilági szörnyek fognak majd kiszabadulni annak a helyéről, hanem még meg is fognak időközönként bennünket támadni, nem is kicsi sereggel egyébként, mivel aranyban még egyelőre szegényebbek vagyunk, és főként isteni kegyből nem állunk jól, és az egészen addig így lesz, amíg nem tudjuk megépíteni a legtöbb kegyhelyet, ezért inkább most azt választanám, hogy barrak egységeket, illetve papokat képezzünk ki. Ezek nagyon hasznosak lesznek majd abból a szempontból, hogy az érkező ellenséget távolról le tudják lőni. Mármint a papok. Igazából eddig nem is vettem észre, hogy mennyire hasznos egységek ezek, de hogyha megfelelően meg vannak támogatva, akkor bizony nagyon sok mindent el lehet velük érni, és hogyha elegendően sokan vannak, akkor akár a mítikus egységeket is likvidálni lehet velük. Úgyhogy most még szfinxet építek, de utána nagyon hamar át fogok térni a papokra, amint már több aranyam lesz. És közben veszem észre, hogy a házak egyébként ingyen vannak, ez nagyon jó, mert akkor annyit rakhatunk le belőlük, amennyi csak szükséges. Gyakorlatilag maxra föl lehet itt mindent fejleszteni a házak szempontjából. Jöhetnek a papok, kezdésnek 3, nem csak a távolsági támadásban jók, hanem természetesen gyógyítani is. Az is egy nagy előnyük, de a távolsági támadás is megér egy misét. Pontosabban egyiptomiak esetén egy szertartás. Az élelmet pedig majd a tengerből kívánom biztosítani, valamint majd itt is tudnak bogyózni.
illetve fázni most talán a fa és az arany lesz a legfontosabb, hát főként az arany, Kids. mert hogy egyiptomiaknál mind az egységek többsége, mind pedig az épületek aranyba kerülnek. Nézzünk ki egy kicsit Keironnal, hogy mi itt a helyzet a nyugati bázistól, nem olyan messze, illetve nézzük meg azt is, hogy hogyan tudjuk majd a két bázist egyesíteni, illetve az egyikből a másikba eljutni. Itt lehet látni különböző tornyokat, de nagyobb bázist azt nem, ezek igazából csak tornyok, és igen, oda kell majd eljutni a piramisokhoz. Építsük meg a fáraó kegyhelyét is, ezáltal már több isteni kegyhez juthatunk, gyorsabban juthatunk oda, és hogyha most az a kis sereg visszajött, Mát szellemét érdemes kifejleszteni, mert az hatékonyabbá fogja tenni a papokat. Jöhet ide a keleti bázisra is majd egy templom, amint lesz már rá pénz, és indulhatnak a halászhajók is gyűjtögetni. Illetve ide is jöhet egy barrak, közben a katapultnak már sikerült lebombáznia az első tornyot. Ez igazából csak egy ilyen védelmi vonal, de nem túlságosan erős. Ha mondjuk ballisztás tornyokat raktak volna oda, akkor azért az egy másik történet lenne, de így igazából messziről, büntetlenül le lehet ezeket nyomni. És akkor itt van egy másik torony, ezt is lezúzzuk. Szépen távolról nem kell, hogy a mi egységeink pusztuljanak, közben ott a piros foltokból már azt látom, minthogyha valakik közelednének, de majd mindjárt kiderül. Természetesen erődítményt mind a két helyre fogok építeni. Jöhet a templom. És mivel úgyis itt már kifogyóban van az arany, mindenki álljon rá az erődnek a megépítésére. És itt is az első hadsereg kapnak egy ilyen kegyenc varázslatot, mondjuk ki tudja, hogy emiatt, vagy nem emiatt, de ők is varázsoltak egy ilyet, csak hogy egyensúlyban legyünk. Már itt látszik, hogy a papok milyen hasznosak tudnak lenni, ahogyan a távolból lepuffantják Kemsitnek a katonáit, és így ezt a parittyásokkal, illetve a katapulttal megtámogatva viszonylag könnyen vészeltük át. Nézzük tovább, mi is használhatjuk a jólétisteni erőt, ezáltal igencsak gyorsan kezdenek el majd termelni a munkások. És ez gyakorlatilag, ameddig az isteni erő tart, ez mindenfajta egységre vonatkozik, bárhova lehet használni. Nézzük meg, mi van itt. Pár víziló és zsiráfon kívül egy erdő, viszonylag vékony erdő, hogyha ezt ki tudjuk vágni, akkor gyakorlatilag át lehet járni a két bázis között.
Kid. Úgyhogy ide már jöhet is le egy favágótábor, és akkor mindjárt ráállítjuk az embereket. Közben össze is gyűlt a mítikus korba való lépéshez szükséges nyersanyag, az 1000 arany és 1000 élelem. Egy-két skorpió embert még tolok, bár nekem nem kifejezetten a kedvenceim közé tartoznak. EU refer. Velük sem szeretek lenni, de ellenük sem. Vannak azért ennél jobb egységek is, de tény és való, hogyha közelednek felém, akkor őket próbálom először kinyírni. Jöhet Osiris, mármint Osirisszal fogunk a 4. korba lépni, a múmiák azok eddig is már felbecsülhetetlen segítséget jelentettek, úgyhogy én az utolsó szín alkalmával, az egyiptomi szín záró fejezete alkalmával már inkább a megszokott dolgokhoz ragaszkodom, mint ahhoz, hogy most még elkezdjek valamit mókolni. Nézzünk ki ezzel a nehéz portyázó lovassággal, mi a helyzet. Most már van pár mítikus egységünk, de nyilván majd a múmiák azok, akik igazán hatásosak lesznek. Egy komoly hátránya ennek a seregnek, hogy nincsenek távolsági mítikus egységek, mert mind a Sphinx, mind a Skorpió ember közelharci egységnek számít. A múmia az ilyen kettő közötti állapot, részben távolsági egység, de azért elég közel kell, hogy menjen az ellenséghez. És hozzánk is elég közel jött az ellenség. Most itt a pár skorpió embert azt le kéne zúzni, illetve a harci szekeres íjászokat is. Papok hatékonyan teszik a dolgukat. És akkor ez meg is volt. Törjük be a kaput. Jöhetnek még papok. És itt is. Most már ugye nem kell gyűjtögetni. Amint a következő korszakba léptünk, akkor már minden elérhetővé válik. Itt is van a 4. korszak. Jöhetnek a múmiák is. Illetve egyéb fejlesztések természetesen, közben ezt itt sikerült lebombázni. Ja, akkor most már semmi nem állja útját annak, hogy tovább tudjunk nyomulni, de ugyan eléggé úgy néz ki, hogy nem sokan vannak a pályán, de majd nagyon sokan lesznek, tehát ez csalóka, amennyien vannak. Későbbiekben egészen biztos, hogy majd egy világító tornyot is fogok tolni. Most még ennek nem érzem szükségességét. Annak viszont igen, hogy törjük be a másik kaput is. Ez igazából csak egy nagyon alapvető védelmi vonal. Nem igazán kell vele foglalkozni, csak le kell nyomni. Ott van az Osiris darabjait szállító kocsi, ezt esetleg majd át lehet vinni keleti bázisra, és akkor onnét könnyebben fogunk tudni eljutni a piramishoz. Új királyságot mindjárt ki tudjuk fejleszteni, amint lesz elegendő isteni kegy. Most jöhet a következő ilyen torony. Közben már itt szorgosan dolgoznak az aranybányán, de itt ez már mindjárt ki fog fogyni, úgyhogy gyerünk ide előbbre, és ide tudom megépíteni akkor az erődöt, ami majd védeni fogja a munkásokat. Már úgy, ahogy fogja védeni őket, tehát lehet, hogy katonák is kellenek majd ide, de
azért valami védelmet mégiscsak fog jelenteni, és akkor utána már oda tudjuk építeni a bányásztábort is. Enito. Ayo refer. Menjünk előbbre. És nézzük, hogy itt még mi található. Közben kaptunk egy harci teknőst is a 4. korszakba való lépésért, de igazából ez nem jelent semmit, mert hogy az egy kis pocsolya, amiben mi ott halászunk. Az abból a szempontból jó, hogy teljesen védve vannak a hajóink, közben megtámadtak. Én örülök neki, ráadásul ilyen mindenfajta ostromfegyverrel. Úgy tűnik, hogy a skorpió emberek ezzel ellen eléggé hatásosak, elég gyorsan hulladék lett belőlük, és akkor most jöhet a katapulttal megtámogatva az erőtoronynak a lebombázása. A munkások pedig már építhetik is a bányásztábort. Gyógyuljatok, gyertek vissza. Jelenleg úgy tűnik, hogy a keleti fronton jobban előre tudtunk törni, mint a nyugati fronton, de majd még kíváncsi leszek, hogy mi lesz itt a későbbiekben. Most például az egészen biztos, hogy az arany az eléggé kifogyott, de az új királyságra már van elég isteni kegyünk, ezáltal egy helyett 2 fáraónk lesz, valamint majd az egyiket föl kell fejleszteni az Osiris fia nevezetű varázslattal, amely végleges érvényű lesz, és onnantól kezdve félistenként fog működni az egyik fáraónk. Ez eléggé jól hangzik, ahogyan villámokat lövel ki, bár igaz, hogy lassan teszi, de mivel ezek láncvillámok, ezért a tömegoszlatásra alkalmasak elsősorban. Nézzünk akkor egy picit ki, hogy mi itt a helyzet. Már elég szép számmal vagyunk, 41-en. Itt szépen összejöttünk, viszonylag kevesebb mítikus egységgel. Hopp, ott egy templom, azt már le is lehet rombolni. Mellette pedig ott van az erekje is. Ezt pedig be lehet rakni majd a templomba. Elég gyorsan le fogják rombolni, viszont itt azért nem ártana még valami védelmet kiépíteni, illetve tartalékot. Amarra megfogja az erekjét, és beviszi a templomba, és ott pedig Keiron megfogja a másik erekjét, és beviszi a másik templomba. Na, ott a főnix, de hát ez egyedül, ez nem sokat ér. Mondom, 4 vagy 5 főnixszel tényleg tömegeket lehet elintézni. Új fáraó jött, hogy vezesse a népünket, ugye ez Osiris által kifejleszthető technika. Aztán kiderült, hogy nem csak a főnix jött, hanem többen, csak valami miatt a főnix ott előre ment. Elég rosszul tette. Mert akkor így most a többiek is gyengébbek.
és az erdőt már majdnem sikerült kivágni, jöhet még egy városháza, így ezáltal 25-tel megnövekszik Greek. a populációs limit. Enito. Itt van egy torony, és közben Arkantos meg is érkezett Osiris utolsó darabjával. Ami nem csak azért jó, mert egy kisebb hadsereget kaptunk vele, hanem azért is, mert így egy újabb aranybányát is kaphatunk, valamint ott még majd lehet városházát is építeni, ami újabb 25 egységgel növeli a populációs limitet. És akkor itt van még egy torony, Dayo. Are you referring? meg valami kis faldarab, sőt rögtön 2 torony is. De hát ez nem lesz probléma. A kegyencek is mennek. Ezt elég gyorsan lezúzzuk. Greek. És akkor itt van egy fal, de kapu nélkül. Ez elég érdekes. Enito. Dayo. És akkor amint összegyűlik a városházára a pénz, akkor azt meg lehet építeni, valamint még kell a nagy kegyhely és az utolsó kegyhely, az istenek kegyhelye, és azzal már viszont jó sok isteni kegyet tudunk szerezni. Malista. Majd szerintem még a múmiák jöhetnek, úgyis azok a leghatékonyabbak. És akkor nézzünk erre is, kifele, hogy mi itt a helyzet. Are you referring? Közben Kemsit egy jólét isteni erőt használ, amit majd én is használhatok. Enito. De most még ez nem fog kelleni. Már mondjuk 8-an termelnek aranyat, ez elég jó. Élelemből meg kifejezetten jól állunk. Dayo. A halászhajók megtették a hatásukat. UIR. Elég sok kegyhely van itt, akkor kezdjük azzal, hogy ezeket a földdel tesszük egyenlővé. UIR. Csalóka egyébként a pályán úgy tűnik, hogy nincsenek sokan, de már most ott elkezdtek mozgulódni a fal túlsó részén. Viszont még elválaszt bennünket a fal, de ez igazából már csak 4. dimenziós kérdés. Jöhet a városháza, Rig. Kids. már így is 275. Embert, illetve egységet tudunk építeni. Nyilván nem 275 darab, mert valamelyik 2-nek számít, hogyha jól tudom. Őt talán van amelyik 3-nak is. Into UER. Itt van Léger. a bosszúálló is, hát igazából azt csak mutatóba kaptuk. No, lehetne a kaput is bombázni, de én arra gondoltam, hogy akkor lepjük meg őket oldalról. Most úgy néz ki, mintha nem sokan lennének. Tehát mivel utolsó pályáról van szó, gondolhatjuk, hogy körmük szakadtáig fogják ezt a dolgot védeni. A nagy főnix az ott is van, illetve úgy tűnik, hogy 1-2 viszonylag kisebb egység, és ezeket a munkásokat pedig nem lehet megölni. Ezek nem ellenségesek, mert Abydos városa az Kemsit uralmától szenved, Kemsit
uralma alá hajtotta, viszont nincsen annyi erejük, hogy fölkeljenek ezek ellen a pirosak ellen. Itt most próbálnék valami kegyenc varázslatot tolni, de azon a területen belül nem engedi a játék. Na, és akkor itt van a probléma, hogy úgy tűnik, mintha nem lennének olyan sokan, de nagyon sokan vannak, és több helyről támadnak. Éppen ezért mondtam, hogy nem fogjuk azt megúszni, hogy mindenkit le ne zúzzunk ott, ezért kaptuk ezt a 3 sereget, illetve ezért fejleszgetjük. Amarrát persze lehet ütni, a papok pedig a régi jól bevált taktikával mindenki egyet lő, és akkor gyorsabban le lehet zúzni őket, illetve közben megy a stratégiai visszavonulás is, amit kevésbé szép néven megfutamodásnak nevezhetünk, de ez a megfutamodás, ez olyan, hogy az a célja, hogy minél nagyobb veszteséget okozzunk az ellenségnek, illetve amíg a kegyencek szépen foglalkoztatják a különböző ellenséges kreatúrákat, addig a papok mindenkit kényelmesen le tudnak puffantani. És közben ugye a múmiák is ölik őket, amiből újabb kegyencek lesznek, tehát akkor ez így működhet. Na itt már tudunk a kegyenc varázslattal élni, ez is mehet, amíg a skorpió ember ott el van foglalva a kegyenccel, addig a papok szépen le is bombázzák. És akkor most ez a módi, hogy a papok viszik a hátukon az egész játékot. De már itt vannak a többiek is. Így, hogy már egyedül jönnek, így már ez nem okoz problémát, de azért az látszik, hogy rengetegen vannak, és folyamatosan újra termelődnek, tehát mindenképpen meg kell roppantani, majd valahogy Kemszitnek a gazdaságát ahhoz, hogy itt sikereket tudjunk elérni. Közben áthoztam ezt a 2 kocsit Amarra bázisára, így akkor innét könnyebben tudjuk majd oda szállítani. Sajnos Kemszit ásatásának állapota már eléggé előre haladott, mert már 70% közelében jár. És nekem még meg kéne erősödnöm ahhoz, hogy itt érdemben bármit is tudjunk csinálni. Ez szerintem azok közé, a pályák közé tartozik, amit nem könnyen lehet elveszíteni, de nem is olyan könnyű megnyerni, mert hatalmas seregek vannak. És tényleg folyamatosan tolják őket, de mondjuk azért nekünk is van mit a tejbe aprítanunk. Ráadásul, ahogyan egyre több múmia lesz, egyre több kegyenc is lesz. Most itt már azt gondoltam, hogy na, hát akkor be lehet menni, be lehet nyomulni, és akkor ahogyan még mi mondtuk, gyerekkoromba és felébredsz, és Billy belóg a kezed. Mert hogy itt tényleg erről van szó, hogy előbb ezeket itt ki kell pusztítani, illetve jó lenne, ha tojást is, gyerekek, ott pedig az összes többi Sphinx, illetve az ostrom torony is lemehet. Ezek a tevelovasok, hál' Istennek, közel sem annyira hatékonyak, mint amennyire drágák, de mondjuk én rámegyek abszolút a skorpió emberekre, mert azokat érzem a mérgük miatt veszélyesnek.
Skarabeuszok ezen a pályán nincsenek szerencsére. És még Pestukoszt sem nagyon láttam magam ellen az egyiptomi pályán, sőt talán nem is volt. Hoppá! Na igen, de mondjuk azok csak kegyencek. Meg mindegy. Még egy pár múmia vezír. Amarrát úgyis megint le fogják nyomni. Teljesen mindegy. És építeném én ezeket, csak sajnos az isteni kegy, ami még mindig hiányos, annak ellenére, hogy már legnagyobb kegyhely is megépült, de akkor most próbáljunk meg előre nyomulni a másik fronton. Itt is vannak múmiák, papból talán kevesebb, de ezzel majd lehet segíteni. Jöhetnek a parittyások is, meg a fejszések is. Ezek tulajdonképpen az ágyútöltelék funkcióját látják el, különösen a fejszések. Itt van egy ilyen védőfal, ezt pillanatok alatt be lehet törni. Közben itt a nyugati fronton már mehetünk rá a templomra, de közben meg megint támadás, akkor vonuljatok egy picit vissza, mondjuk úgy a kastélyig, és akkor jöhet a szokásos papféle attak. Itt ráadásul itt van Osiris fia, aki szépen még a villámokkal tömegoszlatni is tud, és akkor most, hogy kvázi veszteség nélkül sikerült ezt az attakot túlvészelni, jöhet a templomnak a lerombolása. Pillanatok alatt, és akkor még itt van egy viszonylag erősebb védelem, egy megerősített kapu. Keleti fronton tudunk-e tovább menni? Persze, hogy tudunk, de azért a munkások csináljanak valamit, termeljenek aranyat elsősorban, úgyis ez a legfontosabb, de most már mindenből elég jól állunk. Az isteni kegy is szépen jön. Távolról a katapulttal, ezt lebombázzuk. És akkor ide viszont tudunk kegyenceket varázsolni. Akik kiválóan alkalmasak lesznek, gyerünk gyerekek, és még ott húzzátok le az ostrom tornyokat is. Látom, azért ők is próbálkoznak ezzel a harci szekérrel. Baj. Játok majd az attakot. Hú, mennyi kegyenc! Ennyi megindulna ellenem. Ha menekülnék, míg a lábam bírja. Élő halott kreatúrák. Aha, közben ott már megint föltöltekeztek hadseregből, meg ott a főnix is. Még az a szerencse, hogy csak egy. Na mondjuk jó, hát közepes fokozat, gondolom nehéz fokozaton ilyen 8 főnix lenne. Aztán azt próbálja meg az ember majd kiintézni. Jó, kegyencek rámehetnek oda a kapura is, ha más nem, legalább földerítik. Látjuk, hogy mi van ott. Erődítmény.
Most nincsenek sajnos petszobekek, pedig azok különösen onnét a domboldalról olyat tudnának bombázni, amilyet nem szégyelnek. Mondva, gyertek, papok is jöjjenek be, és inkább a gyógyításra koncentráljanak, majd a katapult szépen lebombázza a harci szekeret. Jöhet még múmia vezír. Jó, ezt már itt megtisztítottuk, és akkor most itt kéne hatásosan benyomulni. Közben itt meg már az arany az kifogyott. Na, hol van még arany? Pont sehol, úgyhogy a fa az, ami most menni fog, de aranyból most elég sok van, még így is 6 munkás dolgozik az aranybányákban, csak ott a keleti fronton, de az gyakorlatilag bomba biztos, tehát itt van valami kicsi gyalogság, de nem jelentős az elefántokkal, meg pláne a 3 katapulttal, amit kaptunk. Ez azért jól jön. 2 hőssel, meg az elefánikkal hatásosan meg tudjuk védeni a katapultokat. Jöhet még itt ez a fáraó, igazából neki nagy jelentősége nincsen, ha össze tudnánk gyűjteni a 350 isteni kegyet, akkor lehetne abból is Osiris fiát csinálni. Ez mondjuk egy jó dolog, hogy véglegesen ez a félisten marad, nem csak idéglenesen. Na, bombázzátok, papok! Őket is, meg hát nyilván a tevelovasokat is. Na, megint egy főnix. Reflexek. Minél előbb. Essen csak le az a tojás. Illetve a madár, aztán meg pusztítsátok el a tojást. Jó van. És megint egyre több kegyenc van. Most besötétítettem, hogy hatékonyabbak legyenek a mítikus egységek. Törjük be itt a nyugati kaput. Most gyógyulunk, de már mindjárt jönnek megint. Nem baj, most már meg van támogatva ez egy-két ilyen fejszés jóskával. Megint jöhetnek a kegyencek, csak úgy grátis. Elterelő hadművelet. Igen, most a főnixet kéne ott úgy szépen lelőni. De látványos. Nem lehet panaszkodni. És minthogyha kaptak volna ezek a múmiák, de szerintem ez a napfogyatkozás miatt van, hogy kaptak ilyen piros világítást, és most már úgy tűnik, hogy sikerül itt betörnünk. Ettől függetlenül még mindig rengetegen vannak, de most már azért tartjuk a helyünket, csak ugye egy probléma van, hogy közben Kemszit ásatásának állapota már 97%-os, hogy valószínűleg aminek onnét ki kell jönni a föld alól, az ki is fog jönni. És itt még azért nem lehet azt mondani, hogy olyan fényesen állnánk, mert a kegyencek ellen azért elég hatásos ez a főnix, és most kéne ott megfordulni, gyerekek, meg különben nagyon nagy gáz lesz.
Great. UIR. És most jöhet az ostrom fegyvernek a lezúzása, 99%. UIR. A hero has fallen. Tayo. És még ugyan próbáltam volna ott valamit csinálni, de itt kiszabadult jó pár Kiméra, jó pár Minotaurus és jó pár Medúza is. Igazából ezek nem veszélyesek, amíg nem érnek el. De így viszont nagyon veszélyesek. Nem baj, ma jó kis kegyent forrás lesz. Tayo. Are you repair? Tayo. Így is van. Are you repair? És akkor így a többit is lehet majd pusztítani. A dolognak a szépséghibája, illetve a hátránya, hogy innentől kezdve viszont időközönként meg fogunk kapni egy-egy ilyen adagot. IR. Úgyhogy akkor innentől kezdve erre is kell majd gondolni, And we. de hát nem ment előbb, hogy lenyomjam őket. Viszont azzal, hogy pusztítom ezeket a szobrokat, neki meg egyre kevesebb isteni kegye lesz. Azért itt még intéznek egy támadást. Ezek parittyások, hogyha jól látom. Tayo. Kb. Mint a szúnyogok. Kegyenc alapanyag. IR. Are you repair? IR. De ott viszont van elég sok pap. IR. Úgy gyertek csak vissza. Viking harcosok. And we. A vikingek valószínűleg a büdös életben nem jártak a sivatagba, Great. And Tayo. UIR. Tayo. de hát végül is ez az egész mese mítikus elemekkel ötvözve. Na megint kaptunk egy adagot, de úgy tűnik, hogy ők csak az ásatás helyszínét, illetve az alvilág kapuját őrzik. Enito. Into you. Great. És akkor most jöhet papoknak a likvidálása. Tayo. A nyugati fronton már megnyugodott a helyzet. Rig. Finito. Ro iakawit. És itt még tudunk aranyat termelni. Nem minthogyha ebből nem lennénk jól eleresztve, de hát lehet még And reach. okozni a dolgot. Úgyis a szűk keresztmetszet az isteni kegy. És ezt ebben az esetben egyiptomiaknál nem igazán tudjuk növelni, mert ha megépítettük az isteni kegyhelyet, akkor az lesz a maximum, amellyel növekedni tud az isteni kegy. Görögöknél ugye ezt lehet fokozni az imádkozás miatt, az északiaknál pedig ez majd úgy lesz, hogy ott a megölt ellenségek arányában kapjuk az isteni kegyet. Ami jelen esetben nagyon jól jönne, jelen esetben nagyon sok isteni kegyet kapnánk, hogyha most az északiakkal lennénk. Persze ugye ez egy kétélű dolog is, mert hogyha viszont legyengül a hadsereged, nem tudsz megölni senkit, akkor az isteni keggyel kapcsolatosan is lényegében elszenvedsz egy büntetést. Itt van még egy magányos skorpió ember, de nem igazán használtam őket. Gyakorlatilag ez úgy néz ki, hogy velük lenni nem szeretek, de ellenük sem. Úgyhogy maradjanak csak a múmiák. De is jöhet a keleti frontra. Enito. És 290
a maximális egység, amit tudunk építeni, és így azt lehet mondani, hogy ez egy igazi nagy csata, rengeteg katonával. Én azt gondolom, hogy megéri nekem megint ezt a 400-at, hogy ezt a világító tornyot odaépítsem, mert ezáltal akkor gyakorlatilag az egész ellenséges város be fogom látni. Legalábbis azt, hogy mi van ott az erőd, illetve a templom körül, azt egészen biztosan. Megint föltöltekeztek, de miután már kevesebb isteni kegyük van, ezért ez most már szerényebb sereg, ami ellen harcolnunk kell, legalábbis ami az egyiptomi részt illeti. Az alvilágból azért még kapunk majd kedvességet, de meglepő módon passzívak az alvilágiak egészen addig, amíg oda közelbe nem megyünk. Tehát ők igazából csak a helyet védik, hogy ne tudjuk odarakni a darabokat, de ezt például simán elnézik, hogy itt mi legyilkoljuk a Kemszitnek a harcosait. Azért még egy főnixet sikerült kitermelni. Hát nem hosszú élete volt. Igen, és még mindig nem jönnek az alvilágiak. Zutty! Ott van még egy Citadella, megerősített fajta. Most a világító toronynak köszönhetően már látjuk, mire számíthatunk. Viszont a nehéz katapulttal ezt eléggé jól le lehet bombázni, amivel most ingereljük egy kicsit a papokat, de hát ez kit érdekel, jóval többen vagyunk, ráadásul még ott elkezdik lőni a katapultot, addig mi is tudunk mit alakítani, és most jön az, hogy a másik oldalról is megtámadjuk őket, és ez lesz majd a vesztük. Igen, na most a kegyencekre már reagáltak. Kiméra és egyéb kreatúrák, és akkor most arra gondoltam, hogy menjünk csak ide be, mert itt sokkal hatékonyabban tudjuk őket likvidálni, és igazából persze az nem jó, hogy lő minket az a Citadella, de így még mindig kevésbé kapjuk be a támadásokat, mint hogyha közvetlenül ott a kapunál állnánk. Mert hogy akkor ugye megint támadnának az alvilági lények, márpedig azok az alvilági lények majd újra fognak termelődni, közben megint besötétítettem, és akkor itt most már a Citadella központot is leromboltuk, jöhet a templom, onnantól kezdve már majd főnixet se tud építeni. Még azt a tojást pusztítsátok el.
Rendben, és akkor most jön a klasszikus taktika kiéheztetés, hogy tudnélik, ugye minél több házat pusztítunk el neki, annál kevesebb egységet tud majd építeni. Úgyhogy most ez fog történni, és most már akkor megindulhatunk Arkantosszal is. Közben ott már nagyszerűen benyomultak a nyugati frontról, és akkor pusztítsatok el minél több házat, illetve minél több bányát, nem mellesleg pedig a falusiakat is, mert akkor már termelést is megroppantjuk. Győzelem a kimérák felett. És akkor már itt vagyunk az Arkantosz darabjával. Mármint azzal az Osiris darabbal, amit Arkantosz birtokol. Mindjárt idehozzuk a másik 3-at is. A bosszúálló meg is kezdte a működését. Közben le lehet zúzni ott az isteni kegyhelyeket, és hogy így jönnek ezek a kreatúrák, így most már sokkal könnyebb, mert gyakorlatilag beszorulnak ott az alvilág kapujába, és úgy sokkal könnyebb őket lezúzni. Ugye nagyon sokan vannak, de hogyha nem tudnak így kijönni, akkor egyenként sokkal egyszerűbb a dolgot megoldani. Mondom, ha nem tudnak úgy kijönni, tehát nyomuljatok közelebb, gyerekek. Jó, az is hulladék, és akkor ott van még egy erőd, de az már sárga erőd, tehát az tulajdonképpen már, ha nem is velünk van, de nincsen ellenünk. Jöhetnek a minotaurusok, és ott van az első darab, a másik 3 pedig itt található. Gyakorlatilag most már akadálytalanul tudunk átvágni a pályán, mert mindent végigpusztítottunk. Még itt van egy isteni kegyhely, meg egy városháza, és akkor itt is győztünk. Azért még az utolsó pillanatig építi az ostrom fegyvereket, amit még tud, illetve küldi ki az alvilágból is a kreatúrákat. Jöhetnek a katapultok, mert a városközpontot igazából ők tudják hatékonyabban lebombázni, illetve még lazán 15 pap, az is befigyelhet. Jó, szerintem bombázzátok ott, igen. Mennyi ostromfegyvert épített még mindig? Csak közben ugye ott a másik oldalról is kaptunk. Úgy tűnik, mintha most már csak kimérákat küldene, de szerintem azért, mert a program úgy van beállítva, hogy először kiküldi a kimérákat, utána a minotaurusokat, és végül a medúzákat, és hogyha nem tudja egyszerre ezeket mind kinyomni, akkor újra kimérákat fog küldeni. Aias darabja a helyén van, Aias és Arkantosz, és akkor jöhet a következő 3 is. Itt már gyakorlatilag nincs is mit elpusztítani, most már csak az alvilági kreatúrákkal kell harcolni. Ott is vannak megint kimérák. Nem tudom, hogy ott miért lőtték már el a tüzüket, de ez igazából ennek már nincsen jelentősége. Itt veszem észre, hogy ezeket a sárga épületeket már nem kell lebombázni. És akkor a 3 szállítókocsi. És jöhet. Amarra a helyén.
Chiron a helyén, és így akkor mindenki a helyére került, győztünk. Ezzel akkor én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a pénteki stratégiák, de még nem menjetek el, mert egy igazán látványos fináléval lesz vége az egyiptomi színnek. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok! All the pieces are here. Why does nothing happen? It takes time. Well, make it take less time. I'm glad you've all gathered here. You're just in time. And I'm glad you've brought the pieces of Osiris with you. Do you see now? Nothing happens. Your god is dead. What? No! And with my 2 feet, taken possession! Gargarensis still breathes. Come on! We are too late. There is another gate, to the north. That's where they're headed. Aye, my home. Find us a ship, Amon-Ra.